Sziasztok! Ez itt a Neked, a televíziós műsorkészítő és moderátor szakos hallgatók heti magazin műsora. Mai adásunkban is olyan témákkal várunk titeket, amelyek veletek kapcsolatosak, rólatok szólnak. Sokaknak ismerős lehet, sokak már hallottak róla, és hallgatják az egyetem legújabb médiumát, a Líceum Rádiót. Meglátogattuk őket, hogy ti is jobban megismerjétek munkájukat. Az applikáció rovatunkban most egy kreatív ötletekkel teli alkalmazást mutatunk meg. Ez a Pinterest. Az egyetemi élet felpesdülését mi sem bizonyítja jobban, mint hogy harmadjára is megrendezték a táncramazurit, amit persze mi sem hagyhattunk ki. Igazából mi nagyon hamar megkaptuk a felvételeket, amikre gyakorolni kell, de elég sokáig húztuk, halasztottuk, szóval igazából a csodában reménykedünk, de szerintem lelkileg készen állunk rá, és ebben bízunk, hogy majd ez visz minket előre. És hát a mozgásunkban próbálunk majd úgy előadni a dolgokat, mintha tudnánk. Mennyit gyakoroltatok egy héten? Nagyon sokat! Egyszer palacsintát is sütöttünk előtte. Hát igazából láttam a tavalyi videókat, mind a ketten, és Zsófi ugye már indult, én meg eddig még nem próbáltam ki magam ilyen téren, és táncos múltal rendelkeztek, így úgy gondoltam, hogy az egyetemi buli keretein belül is megméretetem magam a versenyben, és ehhez egy remek táncásot kaptam, ugye Zsófit. És hogyan készültetek? Igazából sajnos túl sokat együtt nem tudtunk gyakorolni, mert ugye ő bejáros, én meg itt vagyok albérletben, és így igazából külön-külön gyakoroltunk, összesen kétszer gyakoroltunk együtt, szóval ez lehetetlen. És nagyon meglepő volt. Tényleg nem számítottunk erre az egészre így. Szerintem Pami nevében is mondhatom, hogy nagyon jól éreztük magunkat. Ugye nagyon fájó volt nekünk, hogy nem táncolhatunk. De az, hogy láttuk, hogy ők hogy élvezik a versenyzők, hogy táncolnak, az nekünk fantasztikus volt. És hát fájt is kicsit, az egyik szemem sírt, a másik meg nevetett. Én úgy gondolom, hogy életünk egyik legnagyobb élménye volt ez, hiszen annyi közönségünk volt, annyira nagy volt a szurkolótáborunk, hogy egyszerűen fenomenális érzés volt, és ezért, hogy mi idén csűrészhetünk, talán még jobb volt a verseny, hiszen mi értékeltük ugyanazt, amit egykor mit csináltunk. Az első szempont az volt mindenképpen, hogy hogy érzik egymást a táncosok, tehát hogyha jó az összhang, akkor látszott az, hogy ők is élvezik, amit csinálnak, és ha élvezik, akkor jó a hangulat, úgyhogy nekünk ez volt az első szempont. Szeptemberében elindult a Líceum Rádió, aminek felelős szerkesztőjét, Puzsár Zsófit kérdeztük meg alakulásukról, és persze a ti véleményeteket is kikértük. Líceum Rádió az egyetem hangja. Egy
egyetemünk nem csak a vizuális médiumokat helyezi előtérbe, ugyanis a Líceum Rádió immár több mint fél éve informális szórakoztat minket. De hogy kinek is köszönhetjük ezt, illetve mit is mind nekünk a rádió? Meglátogattuk a szerkesztőségüket, hogy válaszokat kapjunk. Sok-sok évvel ezelőtt született meg a terv, hogy nagyon jó lenne a Líceum Televízió mellé egy rádió, egy hallgatói rádió, ami szoktuk mondani, mert nagyon jó hangzik, de igaz is, hallgatóktól, hallgatókról és hallgatóknak sugároznom. Egyelőre ez egy online rádió, online formában elérhető, a www.liceumradio.hu oldalra kattintva azonnal be is az adás. Igazából a terv az volt, hogy abszolút a hallgatókat megszólítva és általuk készüljenek a műsorok. Én, mint felelős szerkesztő gondozom ezeket a műsorokat, és Valkóni Révai Renáta a főszerkesztője a Liceum Rádiónak, úgyhogy itt próbálunk a hallgatókkal együttműködni és megismertetni velük a rádiózás világát. Én azt gondolom, hogy most már több sikerrel. És ti hallottatok már a Líceum Rádióra? Igen, hallottam már róla. Igen. Hát meg nem igazán hallottam róla. Igen. Igen, hallottam róla. Igen, hallottam már róla. Most egyelőre ez egy abszolút önkéntes alapon működik, tehát aki tudomást szerez rólunk, illetve megtalál minket akár a Facebookon is, Líceum Rádió néven ott is megtalálhatóak vagyunk, az bekopog ide, rámér akár Facebookon, megkeres minket, és mi abszolút szeretettel és tárgykarokkal fogadjuk őket, és hát minden órában, ami nagyon fontos, hogy óra egészkor friss hírek mennek itt a Líceum Rádióban, úgyhogy aki ránk kaptan, az akkor nagyjából képbe tud kerülni, hogy mi is történik az egyetlen. Szeptember végén volt az első alkalom, hogy itt jártam, akkor önszorgalomból jöttem, ugyanis érdekelte a rádiózás, illetve Zsófi közös ismerősen keresztül tudtam megkeresni, és mondtam, hogy szívesen dolgoznék itt, és ő nagyon örömmel fogadta, és először programajánlókat csináltunk, az egészen januárig, most pedig mióta a gyakorlati helyemként is itt dolgozom, így most már gyakorlatilag minden hétköznap itt töltöm a délelőttömet, sokszor a délutánomat is, változó, hogy mikor hány vendég jön, illetve hogy mi megyünk, hogy hány riportot kell elkészíteni, vagy éppen interjút. Megkérdeztünk titeket is, hogy mit hallgatnátok szívesen az egyetem rádiójában. Ahol vannak hírek, de nem olyan szinten, hogy az már unalmas legyen, meg jó zenék, meg azért néha ilyen kicsit poénosabb hangvételű dolgok. Szerintem mindenképpen jó lenne, hogyha minden aktuális hírről tájékoztatnák a hallgatókat, egyrészt, másrészt pedig a mai zenéket, ami mostanában a legtöbb hallgató szeretni. Sok zene elsősorban. Van zene, ezen itt játszanak. Legyen ilyen ifjúsági hírek, programokról, értesítés. A hallgatók véleményére lennék igazából kíváncsi bármilyen témával kapcsolatban. Hogyha a suli rádió, akkor a suliról is híreket például. Egyébként én néztem, hogy milyen zenék mennek rajta, és szerintem ez jó vonal, tehát ez követhető. Reméljük, hogy meghoztuk a kedveteket a Líceum Rádióhoz. Kattanjatok rá! A heti applikáció bemutatónkban egy általatok kevésbé ismert alkalmazást láthattok, ahol kedvelt képeiteket és ötleteiteket menthetitek el. A Pinterest egy Amerikából származó közösségi képmegosztó oldal. A lényege, hogy a regisztrált felhasználók témák szerint rendezetten fényképeket osztanak meg egymással, vagy a saját felhasználásra gyűjtögessenek ötleteket különböző projektekhez. Lakberendezés, divat, fotózás, főzés, ajándékötletek, bármilyen témában inspirálódhatunk. Regisztrálni is pofon egyszerű, elegendő Google fiókkal vagy Facebook profillal becsekkolni. Az első belépés alkalmával kiválaszthatunk témákat, amik érdekelnek minket, így a rendszer automatikusan ilyen tartalmakat jelenít meg a kezdő oldalon. Ezeket a témákat később lehet persze módosítani a beállítások gomb alatt. Különböző táblákat hozhatunk létre, ahová fotókat pinelhetünk a pinboardról, azaz az üzenőfalról, vagy a saját gépünkről is tölthetünk föl képeket. Ha nem akarjuk, hogy a táblát mások is lássák, például ajándékötletek vannak benne, akkor egyszerűen beállítjuk, hogy rejtett mappa legyen. A weboldal tökéletesen működik mobil felületen is, de ami a legklasszabb, hogy applikációt is készítettek hozzá, ami elérhető Androidon és iOS-en is.
Az asztali gépek használói is elégedettek lehetnek, mert egy program letöltésével a számítógépünkre is telepíthetünk PIN gombot, amivel bármilyen weboldalról tudunk pinelni a táblánkra. Mutatom, hogyan is működik. Belépés után létrehozok egy tavaszi dekoros táblát, hiszen hamarosan itt a jó idő, és végre színesíteni, dekorálni szeretném a lakást. A keresőbe címszavakat írok, lehetőség szerint angolul, mert arra sokkal több találatot dob ki. És elkezdem az új táblámba tűzdelni a fotókat, amikből majd kiválasztom, amit szeretnék megvalósítani. Vigyázat, nagyon könnyű elkalandozni, és egy egészen más időségbe kerülünk használata közben. Szerintem nagyon hasznos applikáció, szerencsére korlátlan számú táblát hozhatunk létre, rengeteg pénzt tűzdelhetünk, és ráadásul teljesen ingyenes. Jövő héten is rengeteg színes eseménnyel kedveskedik nektek az egyetem és a város. De nézzük meg, ezek közül mit javasol nektek programajánló stábunk. Ez itt ismét a Létszom Televízió programajánlója, a Tőlünk Neked. Ahogy előző adásban, úgy most is összeszedtük, milyen kisebb-nagyobb eseményeket, illetve érdekességeket tartogat március eleje. Lássuk! Március 2-án csillagnézésre invitálják a látogatókat az Egyetem Varázstornyának előadó termébe. A 17 órakor kezdődő eseményen levetítenek egy 97 perc hosszúságú filmet, majd ezt követően a tetőteraszon látcsöves csillagnézésre kerül sor. A belépés ingyenes. Helyek elfoglalása érkezési sorrendben történik. Mindenkit valahogyan megérint a csillagos égbolt látványa. Március 2-án pénteken kerül megrendezésre immáron 9. alkalommal a Junior Expo. A három napon át tartó program helyszíne az Agria Park. A Junior Expo célkitűzése a 35 év alatti sikeres vállalkozók bemutatása. Szintén március 2-án 19 órai kezdettel tartja előadását dr. Mérő László matematikus, pszichológus, az Érzelmek logikája címmel. Helyszíne a Forrás Gyermek és Ifjúsági Központ. A jegy ára 2700 forint. Március 5-e és 10-e között kerül megrendezésre a 68. Bornemisza Gergely Nemzetközi Ökölvívó Emlékverseny a Kemény Ferenc Sportcsarnokban. A nemzetközi versenyt az 1552-es török ostrom során egy egri várat védő hős hadnagy és a vele harcoló honfitársai emlékére rendezik. Az esemény lehetőséget biztosít a junior és ifjúsági korcsoportba tartozó ökölvívóknak, hogy megmérettessék magukat Európa legjobbjaival szemben. A küzdelmekre délutánonként kerül sor. Március 6-án, kedd este, Jamina lép fel a Bazilika alatti szórakozóhelyen. A DJ Line koncertjére egyetemi diákigazolvánnyal 23 óráig ingyenes a belépés. Bővebb információkat az esemény közösségi oldalán találtok. Március 7-én szerdán az Egri Világjáró Klub vendége
Dr. Ficsor József, aki Perúról tart előadást 19 órától a Forrás és Szabadidő Központban. Március 8-án az EKE Literary Circum szervezésében irodalmi estet tartanak a Hotel Szent Istvánban. Bárki mikrofon mögé állhat, hogy előadja verseit, szlemjeit, rövidebb írásait, milyen csodás a másik nem témában. Jelentkezni március 7-ig éjfélig lehetséges a szervezők oldalán. Privát üzenetben megadva a mű címét és az előadás várható hosszát. Sokak által ismert diákigazolványos akció keretébe szeretném kiemelni egy amerikai származású író új nagy sikerű könyvét. A könyv a saját magunk és környezetünkben élő emberek reakcióira, viselkedésére hívja fel az olvasó figyelmét. Programajánlónk végéhez érve a soron következő képregény adaptációt, a Fekete Párduc című filmet ajánlom figyelmetekbe. Én vagyok az egyetlen, aki látta és élve kijutott. Ennyi fért bele az e-heti programajánlónkban. Egy hét múlva újból jelentkezünk. Tartsatok velünk akkor is. Sziasztok! Ennyi fért mai adásunkba, ne feledjétek, ha bármilyen észrevételetek van, azt írjátok meg nekünk Facebookon, és tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok! Sziasztok!